peregnek a másodpercek a sóstó egyik stégjén, miközben a vízben fuldokló megmentésére sietnek a versenyben résztvevő első csapattagjai. Miután kikötötték a csónakot, még mindig maradt egy feladat, meg kell állítaniuk az órát. Jámbor István rendőrezredes, aki egyben a vetélkedő vezetőbírója, elmondta, 20 évvel ezelőtt indult el ez a mára már hagyománnyá vált verseny, amelyet először rendeztek meg Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Mi annak idején ezt a versenysorozatot azért indítottuk, hogy egyrészt a rendőri munka tekintetében a hétköznapokat egy kicsit színesítsük, de nem önmagában ez a célja, hanem az, hogy a versenyre való felkészüléssel a rendőrök ismerete, gyakorlata, a tudása is bővüljön, és ezzel is hozzájárulunk ahhoz, hogy magasabb színvonalon végezzék a munkájukat. A verseny résztvevői a gyakorlati feladatok megoldása mellett elméleti tudásukról is számot adnak, de a főszerep természetesen a vízi gyakorlatoké volt. Egyrészt vízi jármű kezelése, vezetése, irányítása a feladat, másrészt pedig egyéb feladat, most nem tudom, hogy elárulhatom-e, mert még a versenyzők sem tudják, hogy lőfeladatuk is lesz, nem éles lőfegyverrel, de van ilyen feladat. Mondjam azt, hogy ilyenre nem nagyon kerül sor, de azt gondolom, hogy akár erre is bizonyos vízfelületeken számítani kell, hogy akár lőfegyvert is kell használni. De mondjam azt, hogy a rendőri állományt jellemzően nem azért készítik fel a lőfegyver használatára, mert azt minden nap használni kell. Az lenne jó, hogyha sohasem. Csak ugye amikor használni kell, akkor adott esetben ő vagy más élete forog kockán, tehát fontos az, hogy tudja használni és megfelelően tudja használni. Jó, vedd elő az eszközt, két kezes fegyverfogásra kiszúrod, azért még a tokot előrébb veszed, és akkor nem akadályoz, de a vízbe így nem fog beesni. A 19. országos vízirendészeti rendőrversenyre 9 megyéből várták a nevezőket, amelyre a balatoni, a tiszai és a dunai vízirendészeti kapitányságról összesen 9 csapat jelentkezett. Mellettük a NAV-val együtt 6 különböző megyebeli csapat is részt vett a közös 2 napos eseményen.